Sziasztok! Lehet szeretni vagy nem szeretni, de azt el kell ismerni, hogy Puzsér Róbert szavainak súlya van. Robi új műsorában az Aranylövésben sem rejti véka alá a véleményét a labdarúgás ügyes bajos dolgairól. Ami a fantasztikus a futballban, és ami az én számomra mindennél fontosabb, az az, hogy régen a törzsi ellentétek nyomán, a nemzetek közti konfliktusok nyomán háborúk sorozata volt az, amely vérrel áztatta a földet, az egész bolygót, és amióta van futball, azóta nincsen szükség háborúkra, mert a futballpályán ezeket le tudjuk rendezni. Nagy valószínűséggel ez a konfliktus, ez a folyamatos harc, ez benne van az emberiség DNS-ében. De a futball egy lehetőség az emberiség számára arra, hogy ezeket a konfliktusokat, ezeket emberi vér elhullajtása nélkül folytassa le. És egy hatalmas dolog, és egy hatalmas vívmány a 20. században, hogy sikerült létrehozni azt a játékot, amelynek a révén két nemzet össze tud csapni, az egyik tortül a másik fölött, és senkinek nem kell belehalnia. A futball ezért, és nem csak ezért, de nagyrészt ezért csodálatos, és semmi mással össze nem hasonlítható. Egyetértetek Robi véleményével? Vagy csak részben van igaza? Írjátok meg nekem a Sportklub Facebook oldalán, és nézzétek az Aranylövést minden pénteken. Sziasztok!